Lábhoz. Ül. Fekszik le. Fekszik. Ül. Okos vagy, lábhoz. Lizivel is elkezdtük itt a munkát lent az utcán. Lábhoz. Ül. Fekszik. Hadd szokja meg a városi forgalmat. Fekszik. Ül. Okos vagy. Lábhoz. Autók, emberek zörögnek, csörögnek. Lábhoz. Okos vagy. Ül. Ül. Ott ül a Lizi. Ott ül. Okos vagy. Nagyon messzire nem megyek tőle. Azért csak az utcán vagyunk. Okos vagy. Lábhoz. Lábhoz, Lizikém. Lábhoz. Ül. Fekszik. Fekszik. Első alkalom akkor, amikor kihoztuk Lizit az utcára, nem mondtam semmit. Okos vagy. Gyere csak ide. Gyere csak ide. Ülj le. Fekszik. Fekszik. Hozzám, Lizi. Ez az. Ül. Tehát első alkalom, amikor kihoztuk az utcára, akkor nagyon zavartan viselkedett. Ül. Sok volt neki itt az utcai forgalomban a történések. Lábhoz, nagyobb járművektől egy kicsit, talán még azt is mondhatnám, hogy félt. Ül. Ül. Okos vagy. Okos vagy, szuper vagy. Fiatal kutya. Lábhoz, tehát ilyen oltári nagy elvárások azért nincsenek vele kapcsolatban. Lábhoz, de az elvárható tőle is, hogy a városban is kezelhető legyen. Ülj le szépen. Ül. Fekszik. Fekszik. Fekszik volt. Ül. Okos vagy, szuper. Lábhoz. Lábhoz. Hát még azért le fogjuk hozni ide a forgalomba egy párszor, hogy stabilabban működjön. Ül, bár olyan őrületesen nagy probléma nincs vele. Most már lábhoz. Jól viseli itt a történéseket. Lábhoz. Gyere, gyere, gyere. Ül. Fekszik le. Fekszik. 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 Okos vagy. Fekszik. Jön egy babakocsi, ezt még megvárom. Ez nekünk tök jó, hogy ilyenek is elmennek mellettünk. Fekszik. Ül. Üljél föl. Üljél föl, anyám. Hát mi van? Ül. Okos vagy, szuper. Lábhoz. Lábhoz. Hát nem látok a látót határon semmilyen más járművet, nincs biciklis, nincs gyalogos. Okos vagy, csak a hátam mögött, illetve oldalt a főút, ott járnak az autók. Ül. Azért ilyen környezetben is kell a kutyának teljesíteni, ezért is hozzuk le ide a forgalomba őket.